Hitelből be lehet rendezni egy egész életet. Vehetünk kölcsönből lakást, autót, szobabútort, tévét és porszívót. De a hitelt vissza kell fizetni, mégpedig kamatostul. Ha nem fizetünk, akkor viszi a bank a porszívót, a tévét, az autót, sőt, akár a lakást is. A fejlesztések, a befektetések termőre fordulnak, megtermelik a pénzt, amiből visszafizetjük. De ha a mindennapi élethez is hitelre van szükség, akkor már nagy a baj. Az ország sem működhet úgy hosszú távon, hogy a normális működéshez, az alapjárathoz is kölcsön kelljen kérnie. Magyarország már a rendszerváltozás előtt hitelből élt. Időnként vissza kellett fogni a kiadásokat, de nem rendeztük át az életünket gyökeresen. A hiány pedig rendre visszanőtt a ciklus végére. Ez így nem mehet tovább. Igaz, nem jön a végrehajtó, hogy elvigye a Balatont, de ha bekövetkezik, a csőd enélkül is pusztító. Ha a világ úgy találja, a magyarok nem tudnak bánni a pénzzel, akkor egyszer csak nem adnak többet, és a forint egy csapásra játékpénzé változik. Ilyenkor van az, hogy reggel még 1000 forint a tojás, ebédre meg már 10 000. A végén át se váltjuk pénzbe, hanem tojással fizetünk a benzinkúton, mert tovább áll el a tojás, mint az ára. A megtakarított pénzünk a fizetésünk értékét veszti, munkahelyek szűnnek meg, a bankjegyek száraz levélként lepik el az utcákat. Magyarországon a világháború után történt hasonló. Semmi öröm sincs az ilyesmiben. Veszélyes, bizonytalan, nehéz napok ezek mindenkinek. Jobb az ilyet elkerülni. Okosabban tesszük, ha időnként fékezünk a fal előtt, és nem várjuk meg a becsapódást. Takarékoskodni, megfogni a pénzt persze nem olyan vidám móka, mint két kézzel szórni. A csendes, nyugodt élet nem egy non-stop fesztivál. De tudjuk, mi következik, ha addig dőzsölünk önfeledten, amíg rámegy ingünk és gatyánk. Jobb ma egy veréb, mint holnap 2 pofon.